33 napos imádságos előkészület életünk felajánlására Szűz Mária által Jézusnak. Negyedik nap. Szelídség és a közös élet vágya. Az emberi kapcsolatok felajánlása. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Venye, Sancte Spiritus, venye, Sancte Spiritus, venye, Sancte Spiritus, venye, Sancte Spiritus. Most csendesedj le. Tudatosíts magadban, hogy Isten jelenlétében vagy. Nyisd meg a szívedet a kegyelem befogadására. Kérd a Szent Lelket, hogy segítsen ebben. Imádkozzál lassan, nyugodtan, átélve az imádság minden mondatát. Jöjj el, Szent Lélek! Világosíts meg gondolataimat. Érints meg a szívemet. Mutasd meg az utat Jézushoz. Segíts teljesíteni az Atya akaratát. Jöjj el, Szent Lélek! Mária, te tökéletesen befogadtad Isten igéit, vezess engem. Jöjj el, Szent Lélek! Amen. Sancte Spiritus, venye, Sancte Spiritus, venye, Sancte Spiritus, venye, Sancte Spiritus. Most imádkozzuk el a hitvallást és egy tized rózsafüzért. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennyek és földnek teremtőiben, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, ami Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették, alászállt a poklokra, harmadnapon föltámadott a halottak közül, fölment a mennyben, ott ül az Atya Isten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem a katolikus anyaszent egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test föltámadását és az örök életet. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldod vagy te az asszonyok között, és áldod a te méhednek gyümölcse Jézus, aki téged szent szűzömennybe megkoronázott. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért,
most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldod vagy te az asszonyok között, és áldod a te méhednek gyümölcse Jézus, aki téged Szent Szűza mennybe megkoronázott. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldod vagy te az asszonyok között, és áldod a te méhednek gyümölcse Jézus, aki téged Szent Szűza mennybe megkoronázott. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldod vagy te az asszonyok között, és áldod a te méhednek gyümölcse Jézus, aki téged Szent Szűza mennybe megkoronázott. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldod vagy te az asszonyok között, és áldod a te méhednek gyümölcse Jézus, aki téged Szent Szűza mennybe megkoronázott. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldod vagy te az asszonyok között, és áldod a te méhednek gyümölcse Jézus, aki téged Szent Szűza mennybe megkoronázott. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldod vagy te az asszonyok között, és áldod a te méhednek gyümölcse Jézus, aki téged Szent Szűza mennybe megkoronázott. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldod vagy te az asszonyok között, és áldod a te méhednek gyümölcse Jézus, aki téged Szent Szűza mennybe megkoronázott. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldod vagy te az asszonyok között, és áldod a te méhednek gyümölcse Jézus, aki téged Szent Szűza mennybe megkoronázott. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldod vagy te az asszonyok között, és áldod a te méhednek gyümölcse Jézus, aki téged Szent Szűza mennybe megkoronázott. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek. Miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. Ó Jézusom, bocsáss meg bűneinket, ments meg minket a pokol tüzétől, és vidd a mennybe a lelkeket, különösen azokat, akik legjobban rászorulnak irgalmatra. Szent Lecke a Galata levélből. A lélek gyümölcse viszont szeretet, öröm, békesség, türelem, kedvesség, jóság, hűség, szelídség, önmegtartóztatás. Ezek ellen nincs törvény. Aki Krisztus Jézushoz tartoznak, keresztre feszítették testüket, szenvedélyeikkel és kívánságaikkal együtt. Ha a lélek szerint élünk, viselkedjünk is a léleknek megfelelően. Ne törtessünk kihívóan, s egymásra irigykedve, hiú dicsőség után. Szűz Mária üzenete Medjugorjéban, 1992. július 25-én. Drága gyermekek, ma újra az imádságra hívlak benneteket, és ezen belül az öröm imájára, hogy ezekben a fájdalmas napokban senki se érezzen közületek szomorúságot az imádságban, hanem legyen az örömteli találkozás teremtő istenetekkel.
Imádkozzatok, gyermekeim, hogy közelebb legyetek hozzám, és az imádságban megérezzétek, mit kívánok tőletek. Veletek vagyok, és minden nap megáldalak benneteket anyai áldásommal, hogy Isten bőségesen betöltsön benneteket kegyelmével mindennapi életetekben. Adjatok hálát Istennek azért az ajándékért, hogy veletek lehetek, mert mondom nektek, ez nagy kegyelem. Köszönöm, hogy válaszoltatok hívásomra. Elmélkedés. Mária abban a tökéletes közösségben élt Jézussal és Szent Józseffel, amit Isten mindannyiunk számára elgondolt. Ebben a közösségben kölcsönösen átadták magukat egymásnak, és teljesen fenntartások nélkül befogadták a másikat. A szeretet gátak nélkül szabadon áramlott közöttük. Ugyanerre a kölcsönös önátadásra hív minket is Mária. Aki teljesen rendelkezésére bocsátja magát, annak ő a maga nagy lelkűségével válaszol, részt ad neki saját erényeiből, és megosztja vele szíve kincseit. Mivel az ilyen ember egészen Máriáé, Mária is teljesen az övé. Második János Pál pápa a harmadik évezred közelettével. A Szent Szüzet, aki a háttérben végig jelen lesz az előkészítő szakaszban. Ebben az első évben elsősorban Isten anyasága misztériumában fogjuk szemlélni. Az ige az ő méhében lett testé. A Krisztus központúság tehát elválaszthatatlan szentséges anyja szerepének elismerésétől. Az igazi Mária tisztelet semmiképpen sem károsítja Krisztusnak, az egyetlen közvetítőnek méltóságát és hatékonyságát. Mária ugyanis mindig megmutatja Isteni fiát, s ő maga a hívők számára a hit mintaképe. Az egyház miközben áhítattal elmélkedik róla, és az emberélet ige világosságában szemléli őt, tisztelettudó lélekkel hatol egyre beljebb a megtestesülés mélységes titkába, és egyre jobban hasonul vőlegényéhez. Jóságos és irgalmas atyám, előtted állok. Tudom, hogy látsz és hallasz engem. Ma el szeretném mondani neked, hiszem, hogy meg tudsz tisztítani. Szentlélek, mutasd meg nekem az igazságot, adj világosságot az elmémnek és a szívemnek. Örangyalom, segíts felismernem a hiányosságaimat. Ámen. Most idézz fel emlékezetedben, milyen szándékkal kezdted a napot. Mi történt a nap folyamán? Milyen érzések uralták a szíved? Mi az, ami dicséretet érdemel Mária és Jézus előtt? Adj hálát ezért. Köszönöm, Istenem, a rád való gondolást, a kitartást a jóban, az erőért a kísértésben, a lelkesedésért. Most pedig gondolj arra, mi okozott szomorúságot Máriának és Jézusnak. Kér bocsánatot a bűnökért és mulasztásaidért.
Irgalmas Istenem, bocsáss meg bűneimet. Kérlek, jó atyám, segíts ellenállni a kísértésnek. Segíts harcolnom a vétkeimmel. Jézusra és Máriára akarok hasonlítani, úgy cselekedni, mint ők. Különösen azokat az erényeket kérd, amikre szükséged van. Szelídség, kedvesség, alázatosság, megbocsátás, szeretet. Uram, szeretném megismerni szent akaratodat. Adj erőt, hogy teljesítsem azt. Kérem a holnapi napra a Szentlélek kegyelmét, a hit, remény és szeretet kegyelmét. Jézusom, bízom benned. Mária, béke királynője, könyörög érettünk. Mária, Mária. Imádkozzunk! Szentséges Szűz Mária, ma előtted megújítom és megerősítem a keresztségi ígéreteimet. Örökre ellene mondok a sátánnak, minden cselekedetének, és felajánlom magamat Jézus Krisztus szentséges szívének. Akarom vinni a keresztemet és követni Krisztust, életem minden napján, a mennyi atya akarata szerint. A mennyi erők és az egész egyház jelenlétében ma felajánlom önmagamat neked, Mária, a te szeplőtelen szívednek. Legyél az én édesanyám és királynőm. Teljes engedelmességben és szeretetben átadom és felajánlom neked testemet és lelkemet, mindenemet, amin van, láthatót és láthatatlant, az én múltbeli, jelen és eljövendő jó cselekedeteim gyümölcseit. Átadom neked teljes szabadságomat, hogy rendelkezz velem és mindennel, ami az enyém, a te akaratod szerint. Isten nagyobb dicsőségére. Amen. Mária békés, kiengesztelődés királynője, könyörög értünk és az egész világért. Mária békés, kiengesztelődés királynője, könyörög értünk és az egész világért. Mária békés, kiengesztelődés királynője, könyörög értünk és az egész világért.